20 irodát nyitnak 120 dolgozóval az egyszerűsített honosítást segítő demokrácia központok Erdély nagyobb városaiban. Moldvában a csángókat is segíti majd egy iroda. Ezek a központok tájékoztatják az embereket, konzuli napokat szerveznek, de segítenek az űrlapok kitöltésében és a majdani eskütétel előkészítésében is. Az irodák leendő dolgozóinak a honosításért felelős miniszteri biztos tartott felkészítőt Csíkszeredában. Minden érdeklődő, aki hozzánk fordul, tőlünk teljes dokumentációval fog tudni távozni, amivel nagymértékben le tudjuk egyszerűsíteni a konzulátusi ügyintézést. A tájékoztatás ingyenes lesz, de a fordításokért a demokrácia központokban is fizetni kell. A honosításhoz minden hivatalos fordítást elfogadnak, ha a fordítót a romániai igazságügyi minisztérium névjegyzékéből választják. Közjegyzői hitelesítésre ezután már nincs szükség. A magyar felmenők például az 1940-44 között Székelyföldön kelt névre szóló magyar dokumentumokkal is igazolhatók. Igazából minden okiratot elfogadunk ezzel kapcsolatban, tehát születési anyakönyvi kivonatokat, egykori magyar időkből megmaradt okiratokat, illetve az egyházi igazolásokat is. Minden igénylőt fogadnak, akkor sem küldenek el senkit, ha valamilyen irata hiányzik. Ilyenkor azonban határidőre pótlást kérnek a jelentkezőtől. Ajánlott, hogy a családok együtt igényeljék a honosítást, de 14 éves kortól minden kérelmezőnek személyesen kell leadnia iratait. A csíkszeredai főkonzulátus felkészült a több ezer kérelem befogadására. Most december közepén 6 adminisztrátor és egy új konzul fog kiérkezni, januárban pedig újabb csapat fog kiérkezni. A csíkszeredai külképviselet a Lazarus házban újabb ügyfélfogadó irodákat is bérelt.